Egyszer volt, hol nem volt, Novák Katalin lemondott a köztársasági elnöki posztjáról, majd az erdőn keresztül hazafelé vette az útját, és belebottott egy cápába. Szia Kati, hallottam, mi történt? Mihez kezdesz most? Elmész felvenni a munkanélküli segélyt? Dehogy megyek, életem végéig havi 4,5 millió forint fizetést kapok. Végre több időm marad a gyerekeimre, talán egy kicsit örülök is neki, hogy így alakultak a dolgok. De mi lesz így a gyerekek védelmével? Mégis mi lenne? Engem csak a saját gyerekeim érdekelnek, kit izgat, mi lesz a többivel. De most húzok haza sorozatokat nézni, aztán elmegyek utána shoppingolni. De jó neked! Szerinted lehetnék én az ujjának? Persze, miért ne? De nem zavarna senkit, hogy egy emberveszélyes ragadozó vagyok? Nem akadály, ha bármi rosszat csinálsz, majd ráfogják a melegekre vagy a transzneműekre. Ez remekül hangzik. Na akkor megyek és jelentkezek elnöknek, de előtte megzabálok téged, mert rohadt éhes vagyok. De hát én segítettem neked, és különben is gyerekeim vannak. Mondtam, hogy egy emberre veszélyes ragadozó vagyok. Nagyon sajnálom. Felelte neki a cápa. És miután a cápa jól lakott, ő lett az új köztársasági elnök. Pedig én akartam lenni. Azért 4,5 millió forint havonta, azért elég jól hangzik, nem? Ez nektek is jól jönne, ugye? Írjátok meg kommentben.